Akkor megkezdenénk a mai találkozót. Nagy tisztelettel köszöntök minden jelenlevőt a dr. Papp András baráti kör 1973-as megalakulása óta már 43. találkozóján. Külön köszöntöm Lakatos Béla polgármester urat, Gerecsei Zsolt urat, nagy tisztelet urat, képviselőtestület megjelent tagjait. Köszönöm nekik, hogy elfogadták a meghívásunkat. És igazán itt szerettem volna köszönteni ifjú Papp András barátunkat is, akik a korábbi időpontban jelezte, hogy részt vesz a találkozón, de a kialakult vasúti közlekedési helyzet és a vasútállomáson uralkodó káosz miatt nem vállalta be az utazást, de mindenkit szeretettel üdvözölni és bízik abban, és bízom én is abban, hogy a jövő évben találkozni fogunk, és itt lesz ismét a körünkben, tehát mindenkit tisztelettel és szeretettel üdvözöl. Azt gondolom úgy illik, hogy a találkozó elején vegyünk búcsút azoktól, akik a legutóbbi találkozó óta eltávoztak közülünk, és fogunk szívünk megemlékezni. Tisztelt társaim, kedves barátaim, sajnos az évinduló az mindig úgy kezdődik, hogy valaki elmosítődik végre. Ezt tette február hónapban a Tagolcsival is alapított társunk, és én elmondom a tisztelt társunknak, hogy ez úgy szokott menni, hogy általában én jelenik a légtisztességi adásán, de sajnos számomra ez a január-február, tehát a közlekedési szempontból nehéz időszak ez. Engem azt szokták mondani, hogy ki közlekedési formában, így Rajos bácsi légtisztességen nem tudtam részt venni. Bátorkodom azt mondani, hogy biztos volt közülünk közlekedési ott volt. Őt követte sajnos Don Sándor. Tőle is el kellett csúszunk majd őt Kóroldi Jenő. Kóroldi Jenővel kapcsolatban a következő történt. Komáromi piacon állnak sorba, és jön egy hölgy, és mondja, hogy milyen gyászártőbb a Komáromi református egyház ajtaján, ráhívva a dr. Kóroldi Jenő. Megmondom őszintén, hogy tölbe gyökerezett a lábon, nem sok előtt a vesztéket találkoztam vele, és semmi olyat nem mondott, ami erre utalt volna. Oda megyek én is elolvasok, hogy azt mondom, hogy jó, bártorgoztam olyan ekkor, és Csekeroska barátommal megjelentünk résztisztességét. Elbecsisztünk tőle rádióvet, hogy a folytatásban kevesebb ilyen kötelességű lesz. És akkor mindenki továbbra és még tovább köztünk lesz. Úgyhogy ennyi volt a megemlékezés. Köszönöm szépen ezt a szomorú megemlékezést. És akkor egy kicsit vizekre nevezzük, jó? Tehát nagyon örülök annak, hogy sok új tagot látunk itt a körünkben, sok fiatal tagot, akik a nagymúltú társaságnak a jövőjét jelenthetik. Természetesen legalább ennyire örülök annak is, hogy közöttünk vannak a korosabb, idősebb tagjaink is, és közöttük is hadd emeljük ki Pável Ösibácsot, aki a társaság korelnöke, és nagyon örülök neki, hogy ismét el tudott jönni, és itt van közöttünk. Mielőtt bemutatom az új tagokat, pár szóban arról beszélek, hogy milyen céllal és milyen körülmények között is alakult meg ez a társaság 1973-ban. Elég csak kinyitni a társaság naplóját, ami ugye a szózattal indul, és hát ez sok mindent elárul. Ugye az van egy idézet, hogy a nagyvilágon kívül nincsen számodra hely. Aztán kicsit tovább lapozva, emeljem fel ezt a lapot, mert azt olvasni fogom, tehát ez egy idézet. Tancsi Jóska bácsi sorai olvashatóak, aki így ír. Rég volt, de a lelkesedés nem hamvadt el végképpen. Szalai Sándor, dr. Papp András és még néhány kezdeményező elhatározása nyomán megrendeztük az első terepszemlét, és bejártuk azokat a helyeket, amelyek az ifjú éveket idézték. Megállapodtunk, hogy évente egy egész napot a Szőlőhegyen töltünk. Ez a bejegyzés 1973-ban keletkezett és olvasható a naplóban. 1980-ban dr. Papp András a következőket mondta el a találkozón. Életem nagy eseményel találkozom. Örömmel jövök közétek, mert itt megelemelhetjük a múlt, előjönnek az ifjúkori emlékek, kirándulások, a játékok. Hányszor nézhetünk feltört tenyerünkbe, amikor a Kumbum környékén kerestük a rómaiak által készített folyosót, vagyis az alagutat, de úgy látszik, ez csak a mondákban létezett. Kár, hogy ez a találkozó évente csak egyszer van, mondta el Papp András találkozónak jelenlevőknek. 1989-ben Kőves Bálint javaslatát elfogadva az Ácsi baráti kör, dr. Papp András baráti kör elnevezésre nevezték el, miatt emléket állítva ezzel az alapító névadó tagtársunknak. Azóta is a kezdeti célt igyekszik a társaság betölteni, annak ellenére, hogy a helyszín többször is változott, a tagok az eredeti elképzelés szerint a barátság erejét, az emberi kapcsolatok fontosságát, kortól, vallástól és minden más egyéb hovatartozástól függetlenül hirdetik,
és a helyben élő és az elszármazottak, elköltözöttek, ám magukat mindig is átsúlyvalló emberekkel való kapcsolattartás a fő cél és a feladat. Ezt tartjuk mi is a feladatunknak. A naplót ajánlom majd mindenkinek a figyelmében, itt van, meg lehet nézni. Egy pár év kimaradt, de úgy gondolom, hogy hasznos olvasmány és sok-sok ismerős arc köszön vissza a fotókról, a lapokról az érdeklődőknek. És akkor most az új tagok bemutatása következik. Aki úgy gondolja, hogy pár szót szólna, az megteheti, de ez nem kötelező, tehát semmiféle kötelező protokoll nincsen erre vonatkozóan. Egy pár szót azokról, akik elfogadták a meghívásunkat, de nem tudnak az idejében itt lenni. Elfogadta a meghívást és köszönte, nagy tisztelettel fogadta Hosszák László tanár úr, és azt mondta, hogy tekintsük őt innentől között a taktársunknak. Nem tud itt lenni, de a következő évben igyekszik jelen lenni, illetve Lentulai Attila Esperes úr is elfogadta a tagságot, és igyekszik ő is itt lenni, de valamilyen elfoglaltság most távol tartotta ettől a rendezvénytől. És akkor köszöntsük azokat, akik itt vannak a körünkben, Bősze László urat. És tisztelettel köszönöm mindenkit. Vinchelyen István urat. És tisztelettel köszönöm. Lakatos Árpád urat. Molnár József urat. Én is köszöntöm mindenkit. És Kun László urat. Remélem nem hagytam ki senkit az újak közül, ugye többiek már mint évek óta a tagjai. És a bemutatkozás után most már akkor tisztelettel köszöntelek benneteket, mint a Dr. Pap András baráti kör tagjai között. És elnézést kérek Mostfúga Béla, egyébként Rubin Lászlóra is tisztelettel és szeretettel köszöntjük, aki egyébként ugye a zenekarával érkezett, és szintén a tagok között köszönjük és tiszteljük ezután. És akkor most jönne polgármester urat köszönteni még egyszer. Megkérem arra, hogy köszöntse a tagságot, illetve egy pár szóban a város életéről, számoljuk be nekünk az elmúlt egy évről, illetve a terveinkről is, ha megtennénk. Tisztelettel köszöntök mindenkit, és hát újra eltelt egy év, közben megint egy fontos esemény volt egy választás, és hát még az ácsiak úgy döntöttek, hogy én maradjak a polgármester október folyamán. Szorosabb volt a mérkőzés, ez kétségtelen, mint az előző, de azért még mindig tudtam, hogy mondjam, győztesként kijönni a csatából. Az egy-két szóban a választáson a képviselőtestület lényegesen csökkent a létszámban. Az új törvények alapján most már csak 9 fő a képviselőtestület, polgármesterrel együtt. Új tagok is kerültek be a képviselőtestületbe, az egyik Szűcs Attila képviselő úr, aki először képviselő és a tagságú tagja. Ugye, hogy teljes legyen a kép, Csuka László az alpolgármester a testületben, mint a legtöbb szavazatot kapott képviselő, a Rohonci tanárok, a Tóth Győző képviselő, a Boracskai Lajos képviselőként indult és újra tag lett, hogy az előző testületben nem volt. Az egyetlen hölgy tagja a testületnek a Csányi Józsefné, tanárnak az Évaléni, és a Németh Gyula, a művelési ház igazgatója a testületnek még a tagja. Bocsánat, és a pénzásás telefonos részről Szörnyi Lajos úr a kerültőre testületben. A hivatal létszáma is lényegesen csökkent, átalakult, ugye kialakultak a járási hivatalok és több ember átment oda. Azt is el kell mondanom, hogy több feladatot vesznek el az önkormányzatoktól és helyeznek a járásokhoz. Hát ugye ez jó, hogy nem bizonyos szempontból én nem tartom jónak, van amilyen területen persze jó, de hát a lényeg az, hogy most ez a tendencia úgy alakul, hogy a idei évben is majd még átalakítás, vagy jövő évben is valami átalakítások lesznek, újabb feladatok kerülnek a járásokhoz. Tehát a közigazgatási rendszer az szinte minden évben eléggé folyamatosan változik. A választáson igazából azt lehet mondani, hogy még mindig látszódik az a településnek az a kettőssége, amit én sajnálok, és valószínű, hogy erre az iskolának az összevonása nyomta rá a bélyegét, hogy a pénzásás és a belső rész szinte teljesen másként szavazott. Én a pénzásási részen nagyon kikaptam, a belső részen pedig mindenhol nyertem, míg az
aki indult ellenem, Tóth Károly ott nagyban nyert, és itt mindenhol kikapott. Tehát még mindig megvan ez. Tehát lehet, hogy ez gyerekkoromban is meg volt régen, és én nem tudom, miért van ez még mindig meg, de még a mai napig is ez a dolog sajnos működik. Az kétségtelen, hogy az iskola összevonás az eléggé rossz hatással volt a pénzvásárlásra, de hát egyértelműen azt kell, hogy mondjam, hogy elengedhetetlen volt a város szempontjából, mind ahogy elmondtam önöknek már tavaly is, hogy átlagosága jelenleg 7060 fő, ami ahhoz képest, ami mondjuk 80-ban volt, az kb. 2000 fővel kevesebb, tehát 8900 valamennyi körül voltunk 80-ban, tehát azért a 2000 fő az rengeteget jelent, és létszámban nagyon sok gyereket jelent. Tehát még akkoriban, 80-ban a gyerekek létszáma annyi volt a pénzvásárlási iskolában, megmondom, hogy pontosan körülbelül mennyi volt, 450 gyerek járt a pénzvásárlási iskolába 1980-ban. Amikor összevontuk, akkor összesen járt 156 gyerek. 156 gyerek. Gondolják el, hogy ennyit csökkent a gyereklétszám. Ugye azt is tudni kell, hogy a pénzvásárlás lakossága az 80-ban volt abban a korban, amikor a gyerekek nagy számban születtek. Már a lakosság a pénzvásárlásban nagy részt idősekből áll. Egy-két építkezés vagy fiatalabb is most már telepedik, vagy építkezik ott, de hát még mindig azt kell mondjam, hogy kevés a gyerek létszám. Azt megígértem, és meg is tartottam, hogy az alsó tagozat az továbbra is megmarad, habár azt tudni kell, hogy már minden gyerek elférne a nagy iskolába. Az, hogy a városnak nem kell most jelenleg a tanárokat fizetni, az igazából nem csökkentette nagymértékben költségvetésünket, mert az állam fizeti a tanárokat, de a várostól elvett 20 millióval több pénzt, mint amennyibe kerül a tanárok fizetése. Tehát ezt is minden éven tapasztalnunk kell sajnos, hogy minden éven elvesz többet az állambácsi. Tehát mondjuk 180 milliót a tanárok fizetése egy évben, és 200 millióval kevesebb pénzt ad most az állam, tehát ezt elvette tőlünk, 20 millióval még többet is. Az adóink is, hogy mondjam, valamivel kevesebbek, mint régebben. Ugye azt már régebben is mondtam, hogy a cukorgyár jelenléte az nagy mértékben hiányzik, de azt kell mondjam, hogy a Hartmann, amely a legnagyobb cégünk, ott is az adózás lényegesen alacsonyabb, mint volt. Tehát nem 40 millióval kevesebb adót fizet a Hartmann, mint ezelőtt mondjuk 10 évvel. Nem azért, mert kevesebbet termel, egyszerűen a gazdasági mechanizmusok, piaci értékesítések másképp történnek. Tehát a városnak az szinte minden évben kell neki szembesülni azzal, hogy a bejövő jövedelme az kisebb. Ács azonban lényeges olyan feladatokat ellát, ami nem kötelező feladat. Azonban tisztában vagyok vele, mint polgármester és a képviselőtestület is, hogy ezeket a feladatokat többletköltségekkel járnak, de ha elhagynánk, tehát nem lennének ezek a feladatok is, ott is sorolom a nem kötelező feladatok, például nem is gondolnám, hogy a bölcsőde az nem kötelező, mert 10 000 fő alatt nem kötelező, a sport nem kötelező, tehát elvileg a kinizsi fenntartása sem kötelező, nem kötelező például a zeneiskola fenntartása. Tehát egy csomó olyan dolog, amit gondolják el, ha most én megszüntetnék azért, hogy a városnál mondjuk építsek járdákat, vagy nem tudom ilyesmit, akkor óriási fölháborodás lenne, jogosan. Tehát most jelenleg a város vagyona arra elég, hogy éppen egy-két olyan dolgot felújítsunk, amit szükséges. A tavalyi évben is azért pályáztunk, és több fejlesztést hajtottunk végre, amit lehet látni, megújult a tűzoltóság épülete, ha valaki volt benne, láthatja, hogy nagyon szépen felújították belülről, kívülről. Ugye ahhoz a tűzoltósághoz sem nyúltak az elmúlt 40 évben szerintem, tehát igazából azt gondolom, hogy nagyon régi dolog újult meg. Ugyanígy megújult az önkormányzatnak néhány része, most éppen az a házasságkötő terem újul meg, amiben gondolom még önök mondták ki a boldogító igent valamikor. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy az azóta nem változott. Tehát nem tudom mikor épült, 70 valahányban épült, hiszem az önkormányzat azóta semmit nem változott, még a fotelek is ugyanazok voltak. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy ennek a megújulása, a mosdók megújultak, ott most a kastélymosdói is megújulnak, az óvodában is fejlesztések voltak. A két legfontosabb fejlesztésünk, ami sajnos ilyen kicsit kényszerpálya, de rengeteg pénzbe fog kerülni. Az egyik az, hogy a cukorgyárból, mivel az adózási morál elég rossz a cukorgyár részéről, akik megvették, tehát nem adóznak, ez a lényeg, ezért úgy tudom behajtani az adót, hogy mindig elkérek egy darabot. Úgyhogy most már a
így a vonat is, amilyen, tehát a vonatot is megszereztük, meg azt a régi orvosi rendelőt, meg a bejárati kapunál lévő részt, azt most már a város önkormányzatának a tulajdonában van, mert adófejében így megkaptuk. És hát abból fogunk felújítani fogorvosi rendelőt és üzemorvosi rendelőt. Most azért abból, mert a rendőrség épülete azonban most már életveszélyes. Ugye hát önök is tudják, milyen régen az épület, és a rendőrségnek helyet kell biztosítanom, és jövő május végéig a rendőrséget át fogom rakni a fogorvosi rendelőbe, mert különben elmennének a rendőrök, és azt nem szeretné senki áncson. Tehát ilyen kényszerhelyzetek vannak, és ezek a kényszerhelyzetek mind 30-40 milliókba kerülnek. A másik fontos beruházásunk, ami mindenképpen megvalósul itt az év végén és a jövő év elején, az a pénzásási óvodának a felújítása. Ott is már a vizes blokkok, csak egy érdekesség, az a pénzásási óvodában próbáltuk kideríteni, hogy a vizes blokkokból hova megy a szennyvíz, hát nem tudtuk kideríteni. Tehát egyszerűen úgy csinálták valamikor meg, hogy ilyen nagy körbe viszi el a szennyvizet, nem arra az utcára, ami közvetlen az óvodával kijárnak, tehát valami bonyolult, tehát most teljesen új terveket kell csinálni ennek tervezetéshez. Rengeteg ilyen problémával nézek szembe amellett, hogy a város működését is ugye vinni kell valamit, tehát ezeket a nem kötelező feladatokat. Most gondolják el, hogy csak egy példa, ugye azt halljuk a tévében, hogy ingyenes lett az óvodai étkezés, meg a bölcsődei étkezés. Ami nagyon jó, mindenki örül neki, rendben van, csak nekem, mint városnak nem lett ingyenes. Tehát jelenleg az történik, hogy a kormányzat ingyenesítette mindenkinek szinte az óvodai étkezést, és én, mint polgármester, gazdálkodjak ki azt a 20 milliót, amennyivel nekem van az óvodai étkeztetés, mert nekem nem ad plusz pénzt rá. Tehát nekem ki kell fizetni, az EU ezt nem fogja azt mondani, hogy jó, akkor ingyen fog ezen túl étkeztetni. Tehát az állambácsi erre nem ad pénzt. Ezért mondom, hogy mindig szorítani kell a nadrág szíjon egyet, de azért mindig meg kell tartanom a feladatokat is. Tehát ugye az se lenne jó, hogyha nem jutna a bölcsödére, vagy a focira, vagy a kézilabdára, vagy akár a zeneiskolára, ha már egyre jobban meg kell gondolnom, hogy mikor, hova mit adok, mert közben pedig az állami számvevőszék, aki mindig vizsgálja az önkormányzatokat, ír nekem egy szép levelet, hogy amennyiben adok olyanra pénzt, amire nincs évelején, nem látod, ugye van egy előirányzat, hogy mennyi pénzt várhatok, akkor én bűncselekményt követek el, és akkor ennek következményei lesznek. Tehát egy kicsit olyan helyzetbe hoznák a polgármestereket, hogy sokszor hát nagyon nehéz lavírozni, amellett, hogy jogilag is betartsam mindig a dolgokat, és a város működése is olyan legyen, amilyennek megszoktuk is, amilyen most. Mindenkinek a jó